Hogyan hasznosítsuk az ásványokat, mit végezhetnek el helyettünk robotok, miként állítsunk elő gyógyító és szépítőszereket a természetben fellelhető anyagokból. Meg annyi hasonló kérdésre igyekezett közel 150 általános és középiskolás választ adni a természettudományokat népszerűsítő idei sorrendben 6. Fizi-Bizi Festen. Az Ivola Riber általános iskolából kezdődött, mint egy iskolai projektum, ma pedig másodszor városi szinten rendeződik. Örülök, hogy idén több érdeklődő van, mint tavaly, és remélem, hogy jövőre még több jelentkező lesz. Matematikából, papírból csinálunk geometriai alakokat, mindig szoktunk bejárni és matematikai szakkörre, hogy csináljunk ilyen piramisokat, meg labdákat. Évről évre mind több a résztvevő és az érdeklődő is, ezúttal 1000-nél több látogatót jegyeztek. Volontőrként szerepelek a szervezésben. Szerintem nagyon fontos ez a fesztivál az összfiatalságnak, mivel a tudomány kapujait nyitja minden fiatalnak. A Planéta Oktatásfejlesztési Központ szervezte egésznapos rendezvényhez Zombor önkormányzata és a Tudomány Népszerűsítő Központ nyújtott támogatást.